Na sziasztok, Csemmek, és elérkezett egy újabb Building to Glory. Ezúttal a 10. osztály utolsó meccsét remélhetőleg már meg tudjuk nyerni, aztán pedig bepótoljuk az előző két részben elhanyagolt squad building challenge-eket, mert kijött nekünk 2 darab fantasztikus Hybrid Nation és Hybrid Leagues, amiből mind a kettőből megcsinálunk szerintem egyet-egyet, mert kelleni fog nekünk az a pak, és akkor a coint nem arra használjuk fel, hogy pakot veszünk belőle, hanem játékosokra fogunk áldozni, így fejlesztve a kis csapatunkat. Jelenleg ez a csapatunk van, ahol Koné meg van halva éppen, de remélhetőleg gyógyítható, nem. Akkor betesszük csatárnak. Szerencsére egy fantasztikus ötletnek köszönhetően Woodrow-hoz kölcsön tudtuk venni egy 20 meccses csatár, Fulham, és így neki meg is van itt a sárga linkje Agárdal, szóval nincsen semmi probléma. Agárdnak így legalább 10-es összhangja van. Elkezdhetjük a mérkőzést, Carvajal utolsó meccséről van szó, és hát baromira remélem, hogy meg lesz ez egy bajnoki cím, mert nagyon kellemetlen lenne, hogyha nem lenne bajnoki címem 10 meccs alatt a 10. osztályban. Meg is van első ellenfelünk, akinél el fog dőlni, hogy mi is lesz. Ó, basszus kulcs, van egy bajszos gomisza. Kölcsön Bellerin, Adler, Tereo, Plattenhard, Iličić, Dele Alli, és a bajszos gomisz. A bajszos gomisz az, ami igazán felbocsant, mert bajszos, és nekem is kell egy bajszos ember. Sokkal jobb minőségű játékosai vannak, mint nekem, ez látható is. De Shearer az első lövést védi a 3. percben. Karadeniz, Gökhan Karadeniz. Mindenesetre megpróbálkozunk, azért eltekerünk a sorfal felett, és Adlernek kellett kitornásznia. Nem volt egy rossz szabadrugás szerintem. Samuel ellen faltoltunk. Gomis zicserben, Shearer véd nagyot. Nagyon kellett ez a Shearer védés. Mondjuk annyira azért mi se. De ez egy verhető ellenfél, mondjuk ilyen hibákkal nem, de ő is fölélővi az zicserét. Kilőtt a stadionból szerencsére. Plattenhardot most már szerelni kéne, az les volt, Spori! Ezek szerint nem. Lolo mellett elviszi simán Agárd. Agárd, egy vissza, passz! Carvajal! Ott az üres kapu, Woodrow! A frissen behozott Woodrow, aki most hozta, most kaptunk kölcsön. Ő a gólszerző, és megy a reklámtáblára ünnepelni. Felült rá. Woodrow nagyszerűen érkezett az üres kapus kipattanóra, de nem baj, megérdemeltük. Azt mondom, hogy megérdemeltük. Csak most nem szabad elszórakozni ezt a mérkőzést. És fél idő van, 1-0 az állás Woodrow golyával. Kiegyenlített a játék, de azért egy picivel talán ellenfelünk fölé nőttünk. Nem sokkal, tényleg minimálisan. Éppen ezért még behozom most időbe Sinclair-t és a másik barátomat, Ayut, mert a két szélsőn picit fáradtnak tűnik, és ők tudnak lendületet hozni a játékba. Velük picit jobb lesz szerintem felemelésekkel. Andion! Oh, ne! Gomis átugrotta, miért ugrotta? Hát nem baj. Hadd ugorja. Csak ne csináljanak ilyeneket, hogy kapufát lőnek. Carvajal szépen tette fel Woodrow-nak, akik lejátszották itt Agárddal ezt a kis játékot. Agárd visszaadja Woodrow-nak. Woodrow elövi a hosszúra, gyönyörűen! Bal lábbal Woodrow még egy lépéssel közelebb tesz minket a bajnoki címhez. Agárddal lejátszották, hát ez kellett nekem. Végre valaki, aki be tud fejezni, meg szép volt az előkészítés is. Woodrow új híró lesz, őt esküszöm mondom, remélem kinyitjuk pakból. Ilyenekre van szükség, ő az igazi MVP. Stanku-tól szépen elveszük a labdát, Sinclair-től egy csel jó, két csel jó, egy passz jó, Reeves, Agárd, 3-0, Reeves is kiosztja a gólpasszt, és Agárd megszerzi a harmadikat, 3-0 a Building to Glory-nak. Ez az, ami ez elmúlt pár meccsen, na jó, elmúlt 5 meccsen nem jött ki egyáltalán, hogy be tudnak így fejezni a játékos, én már kezdtem azt hinni, hogy dankóros a csapatom, de most bizonyítják, hogy nem annyira azok. Viszont bajszos gomizra még mindig vigyázni kell.
Ezért mondom, bajszos gomisz azért az még tud nekünk károkat okozni. Például a kapufát, ahol egy variációt fogunk alkalmazni. Ajú, visz tovább fejeli, és Woodrow előtt a lehetőség. Adler véd nagyot. Shearer fantasztikusan kivédi, és megvan a bajnoki cím. Nem is hiszem el, hogy kimondhatom. 10 meccs után végre megvan a bajnoki cím. Ez nagyon kellemetlen kimondani, de Woodrow fantasztikus volt. Most kell megköszönöm még Jamesnek, mert ő volt, aki javasolta nekem Woodrow-t, hogy lehet, hogy őt fel tudom már oldani a katalógusból, és őt raktam be, és láthatjátok, 2 gól nagyon-nagyban hozzájárult Woodrow ahhoz, hogy tovább meglegyen a bajnoki cím. Ennek örömére ő maradni fog, de a maradék coinból én elkezdek egy squad builder-t. Ti csak az elejét fogjátok látni, melyiket kezdem, valamint a végét, nem fogom végig kommentálni, de az eredménye az egy 7,5k-s pak lesz, amit igyekszünk minél olcsóbban megoldani. És akkor mindjárt jövök vissza. Na, végeztünk is az első kihívással, szerintem nagyjából ilyen 3000 coinból megvolt. Az volt a lényeg, hogy minél, hogy 5 ligából kellett összeszedni a játékosokat. Én ehhez az angol 2-3-4-et, valamint az argentint és a török ligát hívtam segítségünkre. És ezt beváltva kapunk egy premium gold packet, ami ugye átváltva egy 7,5k-s pakkot jelent, és ugye ezt megszereztük 3k-ból, ami azért egy pici profitot jelent, főleg, hogyha még a pakból jönne is valami vállalható úri ember, mondjuk valaki sétálgatna erre felé. Nézzük! Jaffrey, nem tudom, 71-es PC, jobb szélső, nagyon boldog vagyok tőle, tesó. Kvekku, anya, ő nem is rossz. Kontraktok, és ugye a megbeszélt szabály szerint most a West Ham badge lesz. Hát nem vagyok túl boldog azért, mondjuk megdobhattak volna egy pár jobb játékossal is. De mindegy, ezt most eltesszük. És nézzük még egy squad building challenge-et. Azt szerintem nem lesz más, mert annyira azért nincsen sok money, mint ez a Hybrid Mix-nek a második izéje. Miután nem engedi a mostani keret az, hogy befejezzük a következő squad building challenge-et, valamint gold pakra sincsen elég, éppen ezért gyűjteni fogunk majd még, hogy később legyen. Mert nagyon kevés coinunk van, és valahogyan be kell rendíteni még az üzletet. Ez egyelőre még nem történt meg, és mind a két szélső hátvédünk meghalt. Vagyis valahogy pótolni kell őket, az egyik az Angel lesz, neki meg is van az összhangja. A másikra több lehetőség is van. Reeves és Agard az, aki még nehéz, de mindegy, most neki megyünk így a második mérkőzésnek. Meglátjuk, hogy így mit tudunk kihozni. Legalább az elsőt megnyertük, legalább a bajnoki cím megvan. Egy olyan csapat ellen, aki ellen nem látok semmi esélyt. Ez probléma. Nagyon sok probléma. Montoya, Young Van Embiwa, nem teszem, Enkulu, Desio, Jorginho, Borja Valero, Parejo, Rodrigo, Immobile, balszélső, nem láttam, kapuban pedig izé volt, Lopes, ez egy nagyon erős csapat, El Abdellaoui, visszaindul, nagyon szépen indult be Abdellaoui, egy lapos bepassz, Agard kapufa, nem hiszem el, ez se jön össze, Jaguar nem bíva kifejelte. Szóval telepatonúra lehet menni. Woodrow be tud fordulni, és Lopes véd, pedig Woodrow megint ott volt. És ez se jó. Woodrow átveszi, nem jó. Á,
Ezen a meccsen nagyon kevés dolog jön össze. Szerintem legalábbis jobb vagyok ellenfelemnél. Woodrow befordul, végre! Megvan a vezetés! Agard passza után az előző meccs hőse. Woodrow újra betalál, 39. perc, 1-0 a Building to Glory-nak. Szöglet, amit ki kell védekezni, Shearer pedig üt Parejo felé. El Abdelawi tudja kifejelni, és lefújják az első fél időt. 1-0-ra vezetünk Woodrow góljával, de megérdemelten. Több lövés, több labda birtoklás, minden ellenfelünk fölé nőttünk nagyjából. Menjünk is a második fél idő. Jorginho haza tudta adni Lopesnek, haza passzolta. De nem bűnök sokáig, mert Evans feljebb lépett és visszatette. Woodrow Reeves-től kapja vissza. Woodrow! Nagyon küldte sajnos, pedig nem volt egy rossz lehetősége se. És ez szép csel volt Rodrigótól, az is. De egészen eddig juthatna. Szerintem labda volt, nem értem miért kellett lefújni. Labda volt, a Skajak labda volt elsőre. És Parejoval kell szembenéznem a 11-es pontról. 65. perc, mégse Parejoval, hanem Immobile barátommal, aki balra lövi, azt a rohadt, ezt nagyon belőtte. 65. perc, sajnos Immobile góljával egyenlítenek. Megint egy jogtalan 11-es, már pár részre ezelőtt volt ilyen. Ott megy Woodrow el tudja pöccinteni, elpöccintette a kapust, de a kapu mellett is. Az előző meccs hőse most is simán hős lehetett volna. Viszont Woodrow még egyszer meg tudja szerezni a labdát, és bepöccinti oda Agardnak. De Agardot feltartóztatták, és így Desio könnyebben a labdához fért. Egyéb lett a vége ennek a fantasztikus mérkőzésnek a 9. osztályban. És Agard lett a meccsembere, gólpasztalott gondolom. Sok megnyert pályája volt, passzok. Igen. És hát ennyi lett volna már ez a rész. Legalább most tényleg volt már egy komoly squad building challenge. Aztán legközelebbre megint, hogyha összegyűlik még egyszer ennyi coin, akkor megint lesz egy squad building challenge, az a következő hibrid ligás lesz. De mára tényleg ennyi volt, hogyha tetszett ez a videó, dobjatok egy lájkot, hogyha nem, dobjatok egy diszlájkot. Írjátok le a komment szekcióba, hogy miért tetszett, miért nem tetszett. Én Csanád voltam, sziasztok!